Sziasztok! Gondoltam, megnézzük, hogy mi az, amit tartogat számunkra a következő 2-3-4 nap, így az ünnepek alatt. Úgyhogy megint 2 csoporttal készültem. Ő az 1-es csoport ezzel a kártyával, ő a 2-es csoport ezzel a kártyával, és kérlek döntsétek el, hogy melyiket érzitek magatokhoz közel, vagy melyiket hallgatnátok meg, és esetleg meghallgathatjátok aztán mind a 2-t, mert lehet, hogy a másikban is lesz. Úgyhogy kezdjünk is azzal, aki az 1-es csoportot választotta, hogy számotokra mit üzennek. A világítás nem biztos, hogy elég volt úgy, úgyhogy még kapcsoltam villanyt. Nos, lássuk, hogy az 1-es csoportot választók számára mi az üzenet, mire számíthatnak a következő napokban. Az 1-es csoportot választók, mire számíthatnak a következő napokban, ez a kérdés, úgy általában véve. Wow, nagyon szép! Remélem látjátok, mert kijött az univerzum, aztán kijött a kardok 3-asa, mint szomorúság, középre a halál lapja, aztán a hold lapja és a korongok ásza. Vagyis az 5-ből 3, az egy nagy arkánum, vagyis nagy arkánum, az 5-ből 3 lap, mindegyik. Szóval azt mutatja, hogy jelentős időszak vár rátok a következő néhány napban. Olyan, mint hogyha energetikailag, és itt ezek nem annyira cselekvő lapok, leszámítva az utolsót, a korongok ászát, ami cselekvő lap, de a többi az szinte mindegyik energetikai lap, illetve a belsőben, a lelki szinten, a szellemi szinten végbe menő változásokról beszél, aminek sokszor nem is érezzük a megtörténtét, vagy hogy mi megy végbe bennünk. Egyszer csak azt vesszük észre, hogy felébredünk, és valahogy másképp süt a nap, vagy szóval szebb zöld a falevele, ilyen módon nyilvánul meg. Számomra lehet, hogy nektek is. Szóval azt mutatják a lapok, hogy a következő napokban képesek lesztek valami olyan dolgon túltenni magatokat, vagy lezárni, ami elég sok szomorúságot okozott az elmúlt időszakban nektek. Ami lehet az elmúlt időszak akár több évtized is, tehát ez nem azt jelenti, hogy most néhány napos dologról tudtok letenni, hanem akár ez lehet tényleg egy ilyen hosszú ideje bennetek lévő hitrendszer is akár, de mindenképpen egy olyan dolog, ami megnehezítette az életeteket, ami talán hozzátartozott az árnyékénetekhez, amiről nem is volt tudomásotok, csak azt tudtátok, hogy valami nem úgy működik, ahogyan ti azt elgondoljátok. Időnként történik olyan dolog, ami nem volt benne a tervbe, illetve amire nem is gondoltatok, mert hát ki gondolna ilyenre. Szóval ez az árnyékénünk, aki olyan dolgokat víz bele egy-egy jónak szánt cselekedetünkbe, vagy jó szándékú tettünkbe, amire nem számítunk, és hát nem biztos, hogy úgy sül el. És emiatt, miután ezt így rájöttetek, emiatt azért lehetett bennetek gyakran szomorúság, meg aggodalom, hogy ez hogy történhetett, hogy hogyan alakulhattak így a dolgok, amikor én másképp szántam. És most azt mutatják, hogy mintha erre ráébrednétek, hogy létezik ilyen, és minthogyha az történne, hogy azt mondjátok, hogy oké, elfogadom, hogy létezik ilyen, bocsánat, hogyha ezzel ilyen módon én bárkit megsértettem,
nem volt szándékomban, és én magamnak is megbocsátok azért, mert ezt megtettem, bár nem akartam. És ez a gondolatsorral, illetve az, hogy ezt egyáltalán így végig gondoljátok, ez már alkalmas arra, hogy ezzel egy nagy átalakulást valósítsatok meg, aminek következtében olyan dolgok derülhetnek ki, hogy honnan ered ez például bennetek, hogy honnan jön, hogy akár már az ősöktől ered, vagy az ősöktől örökölt családmintából hozzátok ezt, vagy egy korábbi kapcsolat, vagy a gyermekkori élmények hatására alakult ki bennetek ez a fajta viselkedés. Minden esetre lehetőség adódik, hogy erre rálássatok, és nem is ez a lényegben, hogy ráláttok, hanem az, hogy ez megvalósul. És olyan módon valósul meg, mint mondtam, hogy ez az egyetlen olyan lap ebben a sorban, amelyik valódi fizikai cselekvésben megnyilvánuló tettet jelöl, méghozzá azt a fajta tettet, ami egy vadonatúj viselkedés mintát, egy vadonatúj korszaknak a kezdetét jelenti, ráadásul egy olyan korszakét, ami hosszú ideig tart, ami hosszú időre befolyásolja az életeteket, és azt jelenti a korongokásza, hogy ez egy pozitív nyereséggel járó, tehát akár anyagi nyereséggel járó viselkedés, mintaváltozást is jelenthet. Úgyhogy akik ezt a csoportot választották, én úgy látom, hogy számukra ez egy tényleg hatalmas jelentőségű időszak, ami következik. Tényleg nem csak a szellem, vagy a lélek, vagy az energiák szintjén történik meg a változás, hanem, és nem biztos, hogy itt 3 nap alatt, de ennek következtében ennek lesznek a fizikai szinten is megnyilvánuló hatásai, méghozzá nagyon-nagyon pozitív hatása. Úgyhogy örülök, hogy átadhattam ezt az üzenetet, és örülök, hogyha ezzel egy kis reménységet csepegtetettem belétek, mert ez nagyon-nagyon szép üzenet. Én köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, és megnéztétek, mondom, esetleg megnézhetitek a második csoportot is, hát ha abban is lesz valami olyan, amiből ki tudtok venni magatok számára valami üzenetet. Ha egyéni kirakást kérnétek, vagy egyéniben nézzük meg azt, hogy mi az, ami rátok vár, vagy mi az, amivel nektek kellene foglalkozni, a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és egyébként pedig minden jót kívánok, kellemes ünnepet, sok locsolót, sziasztok! Jó, akkor megnézzük, hogy az 1-es csoport után a 2-es csoport számára mit mutatnak a lapok. És hozom is már. Sziasztok, 2-es csoport! Lássuk, hogy nektek mit mutatnak a lapok a következő néhány napra. Remélem olyan szép lesz, mint amilyen az előző csoporté volt. Ha kíváncsi vagytok, akkor nézzétek meg majd azt is, mert nagyon-nagyon szép üzenet jött ott, úgyhogy itt megnézzük, hogy nektek mit mutatnak a lapok a következő néhány napra. Hát, ti sem maradtatok le az előző csoporttól, úgy látom, mert hogy itt is gyönyörű szép lapok jöttek, ugyanis a kelyhek 6-osa, a kiegyenlítődés nagy arkánuma, középen az érmék 10-ese, botokásza és a csillag lapja, tehát itt is 2 nagy arkánum van, ami megint csak itt is azt sugallja, hogy ez egy jelentős időszak, talán nem annyira erőteljes, mint a másik csoportnál, de olyan, mintha ez lehetne annak a folytatása, így ezért azt gondolom, hogy mégiscsak azt is érdemes megnézni. És akkor lássuk, hogy miről szólnak ezek a lapok.
Itt egyértelműen a Kaják hatosával egy múltban indult eseményről beszél, ami lehet akár párkapcsolat, de lehet bármilyen olyan kapcsolódás, ami érzelemmel is együtt jár, tehát nem a munkahelyi kapcsolatról gondolok, hanem akár rokoni, akár baráti kapcsolat is, ami vagy gyermekkorból, vagy még ezt megelőző időszakból ered, és néhányan ezt nevezik a lelkitársak lapjának is, ami lehetséges, hogy az is benne van, és a kiegyenlítődés lapja, ami egyszer jelenti a gyógyulást, és másrésztről pedig jelenti azt is, hogy ez a gyógyulás olyan módon mehet végbe, hogy a két ember, aki ebben a kapcsolatban benne van, az egymás között megosztja az energiáit oly módon, hogy hol egyik ad a másiknak, hol a másik ad az egyiknek. Nekem itt ez a kiegyenlítődést megvalósító angyal, neki azt a mozdulatát látjuk, pontosan amikor az egyik ad a másiknak, és aztán vált, és utána a másik ad az egyiknek. Tehát ez egy olyan kapcsolódásról beszél, ami régóta megvan, és most jutott abba a szakaszba, hogy elkezdődik közöttük az adok-kapok egyensúlyának a megvalósulása. Lehet, hogy eddig úgy volt, hogy mindig az egyik adott többet, és most elérkezik az idő arra, hogy visszakapja. És középen az érmék tízese van, ami egyrészt a családlapja is lehet, de másrészt pedig azt is jelentheti, hogy fizikai síkon, a fizikai világunkban valami nagyon-nagyon pozitív eredménye, hozadéka lesz ennek az adok-kapoknak, ami ezt a két ember között végbe megy. Úgyhogy itt nekem ez a hangsúlyos, itt a középen elhelyezkedő lap, általában nálam az uralja az egész kirakást, és a többi, ami utána következik, az már csak ennek a megvalósulásnak a megnyilvánulása, vagy a következménye, vagy a hatása, utóhatása, mellékhatása. És itt azt látom, hogy itt a botokászával itt gyorsan lesz ezt követően, hogy megvalósulna ez a kiegyenlítődés, megvalósul ez az anyagi síkon való megjelenés, az úgy hozza magával, hogy gyorsan megtörténnek az új lehetőségeknek a feltárulkozásai. És ezek olyan lehetőségek, amit az égiek adnak a számunkra, de nem egy végtelen ideig tartó lehetőség, hanem egy olyan lehetőség, ami jön, aztán lehet, hogy holnap reggelre már el is tűnik. Vagy pedig nem az, hogy eltűnik, hanem például az történik vele, hogy holnap azt mondják, hogy hát bocs, de közben megváltoztak a körülmények, és mégsem él már ez az ajánlat. Nos, ezért van nagyon nagy jelentősége, hogyha például egy botokásza megjelenik, akkor arra úgymond gyorsan kell dönteni, és gyorsan le kell csapni, hogyha éppen olyan irányban szeretnénk fejlődni, vagy indítani, és nem lehet itt túl soká hezitálni. Hát ez nem a mérlegjegyeknek a tulajdonsága, mert ők nagyon gyakran túl mérlegelik a helyzetet, pontosan azért, mert nem szeretnének senkit sem megbántani, de ez most éppen nem az a helyzet. Itt gyorsan kell eldönteni. És utána az mutatkozik meg, hogy tök mindegy, hogy mi döntötök. És azért hoztam a mérlegjegyet, hogy nekik is próbáljam ezt így elmondani, vagy kiemelni, hogy vannak helyzetek, mint például itt ez is, hogy tök mindegy, hogy itt mit fogtok dönteni, mármint hogy elfogadjátok,
Utána következik egy olyan csillaglap, a reménylapja, a gyógyulás lapja, ami azt mutatja, hogy hát lehet, hogy az előbb mondjuk kevesebbet kaptál egyikből, és most a másikból többet, és aztán megfordulnak a dolgok, de itt is ez fog történni, hogy nem kell aggódni, hogy most jól döntesz-e, vagy nem jól döntesz, megsértesz-e valakit, vagy nem sértesz, mert következik utána egy olyan lehetőség, amikor ha esetleg negatív dolog jön közbe, azt is ki lehet egyenlíteni, azt is helyre lehet hozni, azt is meg lehet gyógyítani, és erről van itt leginkább szó. Tehát ez egy gyógyulásnak a folyamata, ami nagyon rég múltban eredt, nagyon sokáig egyoldalú, lehet, hogy csak egyoldalú érzelem vagy anyagi átadás volt, és most eljön az ideje, hogy elindul visszafele is az adás, aminek az lesz az eredménye, hogy nagyon jól fogjátok érezni magatokat, úgy fogjátok érezni, minthogyha a bőség energiája szakadt volna rátok. Ezt követően pedig olyan lehetőségek jönnek, ami gyors döntést igényel, és nem szabad hezitálni, de tudjátok azt, hogy mivel utána itt van a csillaglapja, ezért teljesen mindegy, hogy milyen kétségek támadnak bennetek, itt van rá a támogatás, a plusz kiegészítés, hogy biztosan jól fogtok dönteni, hiszen ha mégis lennének benne előre nem látható események, dolgok, arra is lesz majd megoldás, azt is ki lehet majd egyenlíteni, azt is helyre lehet hozni, és nem fog elvenni az egész lehetőségnek a jóságából semmit sem, mert ez egy olyan égi segítséget jelent, ez a csillaglapja, ahol biztosak lehettek a pozitív eredménybe. Hát nagyon örülök, hogy nektek is átadhattam ezt az üzenetet. Most így az ünnep alkalmából kívánok nektek is kellemes ünnepet, sok locsolót, és köszönöm szépen, hogy itt vagytok, megnézitek. Ha saját kivetést vagy egyéni kivetést szeretnétek, a leírásban megtaláljátok azt, hogy hol értek el az elérhetőséget, és minden egyebet is találhattok még a leírásban, minden egyéb segítséget, amit én tudok nyújtani. Úgyhogy köszönöm mindannyiótoknak, hogy itt voltatok, hogy megnézitek, és minden jót kívánok a továbbiakban is. Sziasztok!